szabadságharc 68., valamint a Magyar Köztársaság kikiáltásának 35. évfordulója alkalmából tartandó ünnepi megemlékezésen. Tisztelt ünneplő közönség! Engedjék meg, hogy mindannyian nevében üdvözöljem az ünnepségen jelenlévőket. Megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm Újlaki Béla urat, településünk polgármesterét, Súlyog Barnabás alpolgármester urat, Nagy Lajos, Varga József képviselőtársaimat, Kató Krisztina tanárnő, és legutolsó sorban valamennyi megjelentet. Békességet hagyok nektek, az én békességemet adom nektek. Tisztelt ünneplő közönség! Amikor a múltba tekintünk vissza, látjuk, hogy 1956 nem egy békés időszak volt, hanem az elnyomás, a szenvedés és az emberi méltóság semmibevételének kora. Nemzeti imánk, a hindusz sora, megbűnhődte már e nép a múltat s jövendőt, jut eszembe, és felmerül bennem a kérdés, valóban megfizettünk-e már a múlt bűneiért? Elértük-e a békét, amelyre oly vágyunk? Tudunk-e igazán segítőtársai lenni egymásnak? Ahogy a diákokkal készítünk a mai napra, a próbák alatt beszélgettünk a diákokkal az 56-os eseményekről. Fotókat, videókat néztünk, és a felvételek vetítése közben a gyerekek kuncogtak néha. Nem baj, ha nevetnek, mondtam nekik, én ennek örülök. Nem baj, ha nevettek, mert hála Istennek, és hála az 1956-os hősöknek, hogy ezeknek a gyerekeknek már nem kell megtudni, hogy milyen elnyomásban élni. Nekik már nem kell megtapasztalniuk, hogy az ember szabadságjáért küzdeni kell. Az élet lényege azonban mindig a folyamatos küzdelem. Az ember harcol a méltóságáért, a szabadságáért, és a szerencsés a végén békében és elégedetten tekinthet vissza életére. Az emlékezés kötelesség. Az örökösök örök felelőssége. Mert a történelem természete ilyen. Örökséget hagy, felelősséget rak a késői nemzedékek vállára. Köszönöm, hogy meghallgatták ünnepi gondolataimat, most pedig felkérem településünk polgármesterét, hogy ossza meg velünk ünnepi gondolatait. Köszönöm szépen! Tisztelt barátaim, kedves lakótársak, kedves gyerekek! Nagy tisztelettel köszöntök én is mindenkit a Raska község önkormányzatának nevében. Az utóbbi időszakban gyakorlatilag azt tapasztalhattuk, hogy az 1956-os események kapcsán többféle vélemény látott napvilágot, de mint ahogy Beni is elmondta, nekünk kötelességünk megemlékezni erről a nagyon neves eseményről, és azt gondolom, hogy ez Európában egyik párját ritkító esemény volt, amit mindenféleképpen szeretnék néhány mondatban kommentálni. Tisztelt megemlékezők! Az 1956-os forradalom és szabadságharc, vagy 1956-os népfelkelés Magyarország népének a sztálinista terror elleni forradalma és a szovjet megszállás elleni szabadságharca. A 20. századi magyar történelem egyik legmeghatározóbb eseménye volt. 1956. október 23-án kezdődött a Budapesti Egyetemről kiinduló békés tüntetéssel. 1956. november 11-én fejeződött be Csepelen a felkelők felmorsolásával. Az október 23-ai tömegtüntetés a kommunista pártvezetés ellenséges reakciója és a fegyvertelen tömegre leadott véres sortűz következtében még aznap éjjel fegyveres felkeléssé nőtt, és október 30-án a pártház elfoglalásával győzött. Ez a kormány bukásához, a szovjet csapatok visszavonulásához, a több pártrendszer visszaállításához, az ország demokratikus átalakulásának megkezdéséhez vezetett. November első napjaiban az új kormány megkezdte a tárgyalásokat a Szovjetunióval. A szovjet csapatok teljes kivonásáról, a Varsói Szerződésből történő kilépésről. Mekkora tervek voltak ezek? A szovjet politikai vezetés a kezdeti hajlandóság után meggondolta magát, és november 4-én hadüzenet nélkül háborút indított Magyarország ellen. A nagy túlerővel szemben az egyedül maradt ország elbukott.
A harcokban 2652 magyar és 720 szovjet állampolgár esett el. 176 000 magyar hagyta el az országot. Disszidált, mondták akkor. 1957. januárjától pedig több forradalmát bebörtönöztek, és 264 főt kivégeztek. A forradalom leverését követően, sokan megéltük már ezt, az 1956-os eseményeket ellenforradalomnak bélyegezték. Ellenforradalomnak. A rendszerváltás után 1989. október 23-a óta kettős nemzeti ünnep, 1956-os forradalom és a Magyar Köztársaság 1989-es kikiáltásának napja. Tisztelt jelenlévők, tisztelt lakótársak, kedves barátaim, kedves gyerekek! Ezen gondolatok kapcsán mindenféleképpen meg kell azt is fogalmaznunk, hogy Alacskán milyen események történtek 1956-os események kapcsán. Nagyon-nagyon fontos, és szeretném megemlíteni itt a jelenlévőknek, hogy nagyon-nagyon sokan tudjátok, hogy Alacskának van egy történelmi monográfiája, ami Alacska történelmét hivatott bemutatni. Tisztelettel és örömmel jelentem a jelenlévőknek, hogy gyakorlatilag a második monográfia is elkészült a kézirata, és gyakorlatilag nagyon-nagyon fontos az az esemény, hogy 18 alacskai lakótársunkat kérdeztünk meg arról, hogy mi 12 témában mi az ő álláspontja, mi az ő történelmi ismerete, mi a tapasztalata, mit élt meg. 18 fő, sajnos azt is el kell mondjam, hogy közül a 18 fő közül már csak 6-an vannak közöttünk, többiek elmondtak. Nos hát, de nagyon lényeges az, hogy az egyik kérdés, mi történt Alacskán 1956-ban. Ugye biztos tetszettek azt hallottátok, hogy az 1956-os forradalmi eseményeket gyakorlatilag a város forradalmának nevezték. Amit ugye mi azt mondjuk, hogy nem így volt, hiszen az egész Magyarországot érintette, az egész magyar társadalmat, az egész magyar forradalmi eszmélyiség, szellemiség ráhatott erre az egész Magyarországra, az teljes lakosságra. De mégis azt mondják, hogy ez a város forradalma volt, nem pedig a kis településeké, nem pedig a falué. Nos hát én mondanék néhány olyan dolgot, amit természetesen valamilyen szinten ezt a teóriát próbálja alátámasztani, vagy talán megerősíteni, de tisztelettel rábízom a jelenlévőkre. Gyakorlatilag akik az 1956-os alacskai eseményekről nyilatkoztak, azok 12, 15, 18, 22 évesek voltak ebben az időszakban. 3 olyan eseményt emeltek ki, ami fontos lehet az információ megszerzésében és értékelésében, hogy mi történt Alacskán 1956. november után. Hát többen azt mondják, hogy úgy kezdődött, hogy 4 szovjet katona vonult be lóháton Alacskára, és ez a 4 katona vezette fel a harckocsikat. Sokak szerint 3 harckocsi volt, sokak szerint 5 harckocsi volt. Ez az 5 vagy 3 harckocsi úgy dübörgött, úgy írják többen, mint a lánctalpasok. Hát természetesen, hiszen a lánctalpas a harckocsi is egyértelműen. Mit tettek az alacskai emberek? Féltek. És elbújtak kerítések mögé, elbújtak, így írják, hogy zöld övezetekbe, sőt azt is megemlítik, hogy ugyanúgy, mint a II. Világháború kapcsán birtokba vették a pincéket, a pincesort, ott bújdostak el, mert úgy gondolták, hogy egy olyan háborús esemény részese lehet Alacska is, hogy bizony el kell bújdosni, el kell bújdokolni. No de hát hova mentek a szovjet harckocsik? Volt akkor egy olyan ingatlan, hogy Mezőtanyán. Ez itt nagyon kevés embernek mond már valamit. A Mezőtanyán volt néhány épület, ott egy gazdálkodás folyt, és úgy gondolták a szovjetek, hogy a forradalmárok, akik egyébként Miskolcról menekültek, legalábbis az ő teóriájuk alapján, a Mezőtanyán és annak épületeiben bújdosik. Természetesen átfésülték az egész Mezőtanyát, és nem találtak senkit. Erre a következőt tették,
A környező erdőket is szintén átfésülték, és ott keresték a forradalmákat. Ott sem találtak senkit. És ezért mérgükben, tehetetlenségükben a tankok jó néhány lövést leadtak, és gyakorlatilag kivonultak Alacskára. Gyakorlatilag ennyi volt az az eseménysor, az esemény sorozat, ami gyakorlatilag Alacskát jellemezte. És a nyilatkozattévők, a tisztelt idős lakótársaim megemlítenek egy nevet. Ez a név Varga Gyula. Ő a Rákóczi utcán lakott, mostani akkor is Rákóczi utca volt, és gyakorlatilag arról beszélt szinte a település, arról beszéltek ezek a 18 ember közül is 14-en, arról beszéltek, hogy a Varga Gyulát milyen egy alacska illetőségű gazdálkodó ember, milyen atrocitásért. Ráfogtak egy fegyverrejtegetést, és gyakorlatilag a szovjetek megszállták a portát, megszállták a házat, és gyakorlatilag őt 12 évre fogházra, fegyházra ítélték, és Budapesten töltötte ezt az időintervallumot. Néhány évvel hamarabb szabadult, de gyakorlatilag egybehangzó álláspontok és hallomások alapján állítják ezt a nyilatkozattévőt, hogy olyan óriási verést kapott a fejére, hogy gyakorlatilag a kiszabadulása után egy évvel elvesztette az életét. Tehát tisztelt jelenlévők, tisztelt lakótársak, kedves barátaim, kedves gyerekek, nagyon fontos az, hogy mi is érezzük azt, hogy Alacskán is voltak 56-os események, és gyakorlatilag mi is részesei voltunk annak a kvázi szabadságharcnak, amit mi a településünkért, amit az országunkért, amit a jobb létét, a jobb jövőért megtettünk, vagy meg kellett tenni az elődeinknek. És én azt gondolom, hogy ez azért fontos volt elmondanom, mert mindenféleképpen vonatkozik Alacskára, vonatkozik erre az eseménysorra, amit ugye most én azt gondolom, hogy kiemelten kell kezelnünk, és kiemelten kell értékelnünk és megemlékeznünk róla, és azt szeretném mondani, hogy a felnövendő nemzedéknek is nagyon-nagyon fontos feladata lesz az, hogy foglalkozzon a történelmünkkel, hogy leírja a történelmünket, hogy aki utánunk 20 évvel, 30 évvel itt áll, az is el tudja mondani, hogy mit történtek az elmúlt időszakban, és milyen események voltak, mert ezekből csak építkezni lehet. És amiből az ember tud építkezni, az egy nagyon-nagyon pozitív dolog. Hiszen ezen múlik egy településnek a jövője, egy országnak a jövője, egy családnak a jövője az építkezésből, és abból a gondolatsorok kezeléséből, abból az identitásból, amit érezünk a településünk és a hazánk iránt. Nos hát, tisztelt barátaim, kedves jelenlévők, kedves gyerekek, ezen gondolatok jegyében kívánom a 56-os eseményeket tovább is ünnepelni, és emlékezni a hősökre, emlékezni az áldozatokra, emlékezni azokra az emberekre, akik az életüket adták azért, hogy Magyarországon egy szebb és jobb jövő legyen, tehát Isten áldja őket.